Szervusztok, üdvözöllek benneteket a Haladónak egy újabb epizódjában, ahol most így az ősz vége felé járunk már, hiszen november 1-ét írunk, ma van minden szentek napja. És hát kijöttem ide egy lakóhelyemhez közeli kis horgásztóra, egy ilyen kis sporthorgásztóra. Méghozzá egy olyan technikával fogok horgászni, amivel szerintem még eddig nagyon nem láttam senkit se, már legalábbis így videón keresztül, hogy horgászott volna. Ez egy sajátos bombféderezés lesz, maga az alapja az, de mégis valami kis savaborsa lesz ennek a dolognak, mégpedig az, hogy itt a előttem található kis szigetnek a partját fogom egész pontosan majd meghorgászni ezzel, és nyilván, hogyha ilyen ólommal horgászom, akkor csúzlival kell majd ráetetnem, de mindent meg fogok mutatni ebben a videóban. Mi is a lényeg ennek a fajta horgászatnak? Ugye mondtam azt, hogy ólommal horgászok, de hát nem mindegy, hogy milyen ez az ólom. Matrixnak a kínálatában is meglelhetőek ezek a bombféder olmok. Két különböző típust tudunk megkülönböztetni. Az egyik egy ilyen kis csövön cserélhető a súly egy mozdulattal, egy picike kis szár van, ami cserélhető, ide megy végébe bele a kis kapocsal a horog. Ezek 20 g, 30 g, 40 g-os kivitelben vannak nálam. Ez igazából itt az alján egy rövid előkével lehet horgászni, majd mindjárt meg fogom mutatni, mert én ezzel fogok horgászni. A másik típusa pedig egy ilyen csúszóra szerelhető kis kapocsra felerősített picike ólom. Ez pedig ugye nyilván a csúszó szerelékkel, mint hogyha egy open end kosárral horgásznánk, csak a helyére ez az ólom kerül. Ez is van 15 g, 20 g, 30 g, 40 g különböző súlyokban. Nyilván, hogy a tömegét úgy kell meghatározni, hogy mi az a távolság, amit meg akarunk horgászni. Esetemben most itt van velem szemben egy ilyen kis nádfal, egy ilyen kis szigetszerű képződmény, aminek én úgy ültem le, hogy a sarkát tudjam pontosan meghorgászni, illetve magát ennek a rézsűnek a part oldalát. Oda fogok szépen etetni, és oda kell nagyon pontosan majd horgásznom. Ehhez egy 20 g-os ilyen picike olmot fogok majd használni, de hogyha véletlenül kellene nagyobb, akkor egy 30 g-os is fölkerülhet majd a szerelékre. A bot, amivel horgászom, kitakarom, mert közben a távolságot nyilván beakasztott klipszel kell horgászni, hogy mindig ugyanoda tudjak dobni. Tehát a szerelék többi eleme, van egy akuszorsom, ugye ez egy 4000-es méretű, ezen egy 24-es erősségű főzsinór van, erre van, mint látjátok, ezzel a kis vezetőszárral fölerősítve maga ez a kis pici ólom, ez most egy 30 g-os még egyelőre, de majd lehet cserélni egy 20 g-osra, hogy minél csöndesebb legyek. A bot, amivel horgászom, az egy 3 méteres kárféder bot, borzasztó lágy, nagyon jól hajlik, tehát szinte visszahajlik a nyeléig, nagyon érzékeny, nagyon könnyen lehet vele a pici súlyokat is egész pontosan bepöttyinteni a kívánt helyre. Na, ezt most félreteszem, és akkor mire van még szükségünk? Ugye szükségünk van még pelletre, hiszen pellettel fogok etetni, azzal is fogok csalizni. Mondhatom egyébként nyugodtan, hogy ez egy minimál peca, tehát nem sok felszereléssel jöttem én se ki. A ládám a legnagyobb helyet foglaló cucc egyébként, meg maga a talicska, amivel be kellett tolnom ide a felszerelésemet. De itt van a pellet, amit fogok majd lőni. Ez egy ilyen 10-es méretű pellet. Fontos az, hogy nagy méretű pellet legyen, hiszen azért nagyobb távolságra kell elcsúzlizni. Nekem is így ránézésre ilyen 30 méter körül lehet az a távolság, ahol horgászni fogok ezzel a pici ólommal, és oda fogok ilyen 3-4, maximum 5 szemeket folyamatosan bepötyögtetni, bepöttyenteni. A lényege az ennek a technikának, hogy igazából a kicsi halaknak az érdeklődését nem keltjük fel. Nagyon sok kárász van ebben a vízben, illetve dévérkeszeg is, ami zavaró tud lenni. Viszont ha ilyen nagyméretű pellettel etetünk, akkor ezeket a halakat jó eséllyel ki tudjuk kerülni, és azok a halak fognak hozzáférni majd a horgunkhoz is, amelyek már azért méltóak arra, hogy az ember egy kicsit birkózzon így őszidőtájba velük. Nekem most az a célom, hogy egy szép pontyot tudjak fogni, úgyhogy ezért is használok most ilyen 10 mm-es pelletet. Van még nálam egyébként kisebb is, tehát hogyha minden kötél szakadna, vagy elfogyna ez a dobozka pellet, akkor a kicsi pelletet is rálövöm, de nem tervezem, mert azzal behúznám az apró halakat. Ezzel a etető pellettel, amivel fogok majd etetni, ezzel fogok csalizni is, majd szilikonkarikával, meg fogom ezt is nektek mutatni.
És hát ahhoz, hogy be lehessen lőni a megfelelő távolságra, ahhoz kell egy csúzli. Ehhez én most a heavy erősségű Matrix csúzlit választottam, és itt van még mellette az extra heavy is, hogyha valamilyen oknál fogva nem tudnám elérni azt a távolságot, vagy elszakadna a gumi és cserélni kellene a csúzlit, akkor legyen egy tartalék mellettem. Ez még ki sincs bontva, még ezt nem is használtam. Ez az a csúzli, amivel egyébként a pellet waglerezésnél is szoktam lőni a pelleteket. Ez tökéletes lesz erre a távolságra. Hogy valami kis ízanyag azért kerüljön a vízbe, hoztam magammal a jól ismert pellet ízesítőket. Ez az F1, ez egy édes ízű, ez pedig a krilles. Valószínű, hogy most a krilleset fogom választani, mert azért az édessel ezzel félek, hogy magamra rántanám a kárászokat. Úgyhogy ezt a krilleset fogom majd rálucsolni magára a pelletre, amivel majd etetek, illetve amivel majd csalizni is fogok. Hát mindössze ennyi cucc kell ehhez a horgászathoz, ami remélem, hogy sikerül majd bemutatnom azt, hogy mennyire eredményes is tud lenni. Igazából a nyári hónapokban a legtutibb ez a technika, de én bízom benne, hogy még így november első napjaiban is sikerrel fogom tudni alkalmazni. Hát meg is jött az első hal. Szépen begörbítette a botot, ponton előkét kötöttem. Úgyhogy nem sokat kellett várni, hát kb. Fél óra kellett, hogy az első hal ide találjon, úgyhogy biztos, hogy jó peca lesz most már. Na, mi leszel, kiskomám? Ó, egy szép ponty ráadásul.
Látszom itt a pikkelyen. Nem látszom. Na, akkor megmondok. Na most már látom. Most már látom. Most már látszok? Nézem. De ez a kedvenc pontyfajtám egyébként. Igen, ez a pikkelye? Igen, ez a pontyos. Na hát gyorsan jött az első hal, viszont az előkém az el is szapta, úgyhogy ebből az aromás pelletből gyorsan lövök rá egy 4-5-öt a etetésre, hogy hát a horgász helyemre pontosabban, és akkor utána kötök egy előkét, legalább azt is meg tudom mutatni. Na tehát ennek a ezt már elkezdtem közben kötni, csak megzavart a hal. Na szóval, ennél a technikánál, ami lényeges, hogy nem szabad vékony előkét használni, azért használok most ilyen 23-as előkét, hogy minél merevebb legyen, hiszen ezen a picike kis csonkon, amit láttok itt igazából, hogy ne csavarodjon föl az előkém, egy merevebb, rövidebb előkére van szükségem. És ezt a merevséget a vastagabb átmérővel tudom elérni, de úgy, hogy ugyanakkor ezek a Matrix előkék egyébként a vastagságuk ellenére is azért lágyak, tehát nem az a beton kemény előke. Hát levágok egy megfelelő darabot, amivel majd fogom használni, és akkor első körbe föltűzöm ezt a szilikonkarikát a zsinórra. Ezt a technikát egyébként, vagy ezt a kötést már fölvettem, ide be fogom majd tenni a linkjét, hogyha rá szeretnétek keresni, hogy én hogyan kötöm ezt az előkét. Majd következik a horog. Tehát fenn van először itt a kis gumi, szilikongumi, utána jön a horog. És ezt a zsinór szárat hozzáfogom a horoghoz, itt van a karika, ezt visszahajtom, átbököm a előke zsinóromat a horgon alulról, így képezik egy kis fül. Látjátok? Képződött egy kis picike fül, ebbe van benne ez a szilikonkarika. Ha meghúzom a előkének a szárát, akkor szépen be tudom vele állítani a hosszát ennek a szilikonkarikának. Ígyni. Majd utána jöhet a menetes horogkötés, ez a szokásos, hogy kötjük ezeket a füles horgokat. Most a pellet szógtól egy kicsit csúszik a kezem, de mindjárt megoldom. Majd pedig hátulról visszatűzöm. És igazából készen is van az előkém. Hosszát, hát ezt most is sacra állítom be egy ilyen 10 centire. Felesleges részt nyilván le kell vágni róla. És készen is van a cucc igazából. A csalizás is nagyon egyszerű, mert kell hozzá egy ilyen kis tágító. Ezzel a legkönnyebb szerintem, ha ezzel egy kicsit kitágítjuk ezt a szilikonkarikát. Szépen mehet bele. Ugyanaz a pellet, láttátok, én nem vettem ki a dobozból. Így néz ki. Mehet is vissza, és utána folytatom a csúzlizást.
Na itt is van a következő. Hát sokat kellett rá várnom. Az első ugye az egy fél óra múlva jött, ez meg eltelt még egy másfél óra hossza, hogy vidáman csúzlizgassak. El is fogyott ugye a nagyobb méretű pelletem. Úgyhogy a kisebbikre váltottam, ilyen 4-es pellet van nálam, azt locsoltam be, és azt próbálom meg az erősebb csúzlimmal ellőni odáig. De végre ez most itt van már, egy újabb jószág. Öröm az viszont, hogy a kárászok nem piszkálnak, csak a jobb pontyocskák. Ez is egy szép kis pikkelyes. Persze, hogy akkor ugrik rég, mikor alátolom a merítőt. Na gyere, koma, ez is jó hosszúka, a drága. Na gyere ide, koma. Hú, de szép. Na ezt akkor na gyerek ide. Ó, de szép. Igazi hosszú. Hát ilyen gyönyörű pontyokat lehet fogni ezzel a technikával, úgyhogy érdemes kipróbálni. Visszaengedem őkkel itt, hogy hadd menjen. Úgyhogy még visszadolok, mert még van egy kevés időm azért. Ismét egy jó kis potyka van a horgomon, és most gyorsan jött a ledobást követően. Hát lehet, hogy több idő kellett nekik, hogy még ide összeálljanak szépen. Ide nézzetek! Micsoda gyönyörű szép patakos jószág! Hú, ez jó volt! De van akadva a szájas sarkába a horog. Így.
szép ez is. Bemegy az akadóba. Gyere ki onnan, Balázs Béla. Az iskola előtt. Tudja, hogy hova kell menni? Azért mondom. Azt a betyár, szép kis jószág ez is. Gyönyörű. A kodás az tökéletes szájszélébe. Hát azt gondolom, hogy így az angyát. Hát ennél szebb búcsúhalat el sem tudnék képzelni, úgyhogy ezzel búcsúzom most tőletek. Hát remélem, hogy tetszett ez a technika, amivel horgáztam, és ki fogjátok próbálni. Tényleg egy kiló ilyen 10-es pellet kell hozzá. Visszaengedem ezt a jószágot, hogy itt nehogy ugráljon nekem. Na menjél, Béla! Tehát, mint láttátok, mindössze egy kiló pellet kell hozzá, ilyen 10-es pellet, hogyha van 12-es, az se baj, amit be lehet lőni csúzlival azzal a 30 méteres távolságra. Érdemes olyan vizet keresni egyébként, ahol van ilyen kis tagolt partszakasz, ilyen kis nádasos, fás rész, és az elé szépen be lehet ezt pöccinteni, be lehet ezt a kis olmot is oda szépen dobni, és hát látjátok, hogy az apróságok nem fognak zavarni benneteket, hiszen ezt a nagy csalit már a keszegek, kárászok nem tudják fölvenni, meg egyébként sincs ott semmi, csak ilyen nagy darabos pellet, bár a végén egy kicsit csaltam, mert már elfogyott, és a 4-esből is lőttem azért be oda egy pár adaggal, hogy kitartson a peca végéig, amit most már befejezek, mert indulok lassan haza, de én köszönöm szépen, hogy velem tartottatok ezen a mai epizódon is. Ha tetszett ez a videó, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és hát jöhetnek a kommentek pro és kontra, igyekszem mindenre válaszolni majd. Találkozunk a következő haladóban, sziasztok! Hello! Szia! Na végeztem előtt a zártot. 17-esen. Ez azt köszönöm. Szervusz, szia!